Mindenkit nagy szeretettel köszöntök a Biliárd TV csatornán. Először is szeretném megköszönni Philadelphia Misinek, hogy a felvételeit használhatom a csatornámon. Óriás segítség, köszönöm szépen! A mai videóban egy páros verseny döntőjének első szettjét nézzük meg. A fehér golyóval játszik Dávid Gábor és Igaz Árpád. A sárgával pedig Pardi Roland és Nikola Norbert. A versenyt Tóth Komlóson rendezték meg, immár második alkalommal, és a Viharsarok második kupanevet kapta. Ezúton is szeretnék gratulálni a tóthkomlosi szervezőknek a remek lebonyolításért. Kiváló volt a hangulat, a szervezés, és az étel is fantasztikus volt. Úgy gondolom, Tóth Komlós ezzel meghatározó versenyhelyszínné vált a magyar százas biliárd életében. Kezdjük is az első szett elemzését. Mindjárt egy pillanat. Rendezem az ablakokat. És akkor indítom is a felvételt. Készfogásra indulnak a játékosok, nagyon sportszerűen, mint mindig. Többször meg fogom állítani a videót, ez egy elemző videó, de ezt már gondolom tudjátok. Mihelyt valami érdekeset látok, megállítom, visszatekerem, beszélek róla, figyelem a saját golyónak a mozgását, bármi, ami érdekes számomra, ott meg fogok állni, és több információt fogok nektek mondani róla. Ez egy nagyon-nagyon nagy meccs lesz. Kiemelt játékosokról beszélünk. Dávid Gábort nem kell említeni. Egy veterán játékos, minden tapasztalat benne, sok év kemény munkája. Szerintem látszódni is fog ebbe a szettbe. Illetve a többieket is úgy kiemelném. Pardi Rolit azt megint nem nagyon kell. Mindig agyon dicsérem, de nem véletlen. Hoppá, egy pillanat közben. Gyorsan be is írom. 15 ponttal kezdett a fehér golyóban lévő Dávid Gábor. Gyorsan visszatérve a Pardiról, hát őt nem kell kiemelni. Egy egészen különleges tudással bír, egy elképesztő golyókezeléséről híres, én szoktam nézni és elemezni. Ilyet nem nagyon csinál senki az országban, hogy ő kezeli a golyót. A Nikola Norbi most készülődik a lökéshez. Hát Norbik az egy fiatal tehetség. Szerintem majdnem az egyik legfiatalabb is itt úgy gondolom a mezőnybe. Ő nagyon stabilan teljesít, úgy gondolom minden évben egyre jobb. Valahol már szerintem a harmadik helyen lehet az OB1-es ranglistán is, úgyhogy ez egy nagyon erős páros a Pardi Roli és a Nikola Norbert. Közben Árpi is dobott egyet egy sarokból, és egy picikét rövid lett, és nem lett pont. Na jó, most már beszéljünk akkor a játékról. Jó, egy háromfalas lökést láthattok a Pardi Rolitól, és hát hozzá megszokottan meg is ütötte a maximumot, úgy gondolom 20-ra. Úgyhogy gyorsan be is írom. 39-15 az állás. Dávid Gábornak van egy rövid kvartja, nagy forgatóval üti. Egy nagyon picit elnyúlt, egy picit hosszú lett, 4 pontot ért. Ez jó kvarta, jó sarokra. Én szeretem az ilyen nyújtottabb sarkokat, de ti a mezőnyben a legtöbben ezt biztos megkvartolnátok, a Norbi is így dönt. Talán azért kvartoltok, mert valahogy a szög miatt jobb nektek, ez így 3 falról kiszámol, illetve talán jobban tudtok bújtatni. Nézzük, sikerül-e Norbinak. Nagyon szép dobás, 2 fal borul, dupla buzerába, ez 10 pontot ér. Igaz Árpi kvartól, figyeljétek meg, ez egy nagyon szép dobás lesz. Lehet látni, hogy milyen szinten van ez a szett,
milyen szintű játékosok vannak már itt a végén. Mint látjátok, hogy ütik a 3 falakat 2-3 fára, és keveset hibáznak a fiúk eddig. Nézzük tovább. 49 és 39 az állás, itt Roli egy kicsit megpörgette, és ezt a pörgetjűt mindig nehéz kiszámolni. 6 pontot adott az ellenfélnek. Ha jól nézem, 49-45 az állás. Ez egy visszafolytós sarok, ezt nagyon-nagyon forgatóval érezni kell, mekkorát kell beladni. Általában egy picit nagyobbat kell adni, mert hogyha nem adunk bele, akkor így jártok, mint a Gábor is, hogy egy picikét elnyúlik és hosszabb lett, adott 7 pontot. Én biztonságit választott, gondolom, nem akarta röviden ütni és millió rossz adni, inkább hosszabbra ütötte, vagy pontos, vagy hosszú, ezt láthattátok az előbb a Gábortól, és nagyon vigyázott arra, hogyha hosszú is, akkor nem maradjon az ellenfélnek állás. Egy 2 falas állás, nagyon gyorsan löknek a játékosok, alig tudok ilyen gyorsan beszélni. A Norbika az itt most jelen pillanatban talált, nem érkezett pont. Itt talán lehet majd egy pár üres dobás, úgy rémlik. Ez egy ilyen, picit megállunk. Az állást, ha figyeltétek, ez egy, megpróbálok visszamenni, tudom mennyire sikerül. Ez volt az. Általában ez egy 2 fás állás, vagyis legalább, ha nem is 2 fa, de a sárga golyó megéri a hosszú falat, és a hátsó másik az ellentétes hosszú falról kellene szerintem vinnie egy fát. Közben jobb forgatóval a fehér golyót egyszerűen el kell vezetnünk, pici jobb forgatóval, attól függ, hogy mennyit kell húzni, hát ezt érezni kell, sokat kell gyakorolni, hogy a fehér golyó az ugyanoda menjen vissza, körülbelül, vagy egy kicsit lejjebb helyezkedjen el, mint ahol most van, ahonnan indul az ütés. Most Árpi nem ezt a játékot választotta, hanem ő úgy gondolom, hogy egy falból szerette volna rányesni, csak szerintem egy kicsit hosszú lett. Úgyhogy ez opció van, ezt sokan ütitek, sokan játszatok, nagyon jó, nekem is ezzel vannak nehézségeim, keveset gyakorlom, többet kellene, de itt úgy gondolom, hogy talán az a megoldás jobb, mert innen így kiszámolni ezt így nagyon vékony, gyengén, a tiéd az pedig, az a fehér golyó pedig el fog szaladni, ez egy nehéz ütés, amit Árpi vállalt be, hát de mondjuk ha valaki meg tudja, akkor csinálja, de szerintem a másikból talán jobban lehet bújtatni. De nézzük, akkor menjünk tovább még egyszer, hogy akkor Árpi hogy ütötte ezt. Hát igen. Lényeg egy falból akarta ráesni a fasorra. Olyan sokat épp nem tévedett, az is állás nem hagyott. Oké, menjünk tovább. 56-45, jó írtam, rendben vagyunk. Nem egy kecsegtető állás. Kvart, azt szerintem nagyon-nagyon röviden áll. Vagy már, mintha megütjük, akkor hosszabb lesz a találat. Úgyhogy szerintem Roli is megpróbálja 2 falból. 1 fal, 2 fal, így van. Próbál kimenekülni ebből, nehéz fát ütni. És nézzük, hogy sikerült. Itt egy picit megállunk, ez megint az az állás, amikor ütjük sarokba, oké. Az állás az, hogy itt, ha nem rövidítjük be, akkor ez legtöbbször mindig hosszúra fog menni. Ezt is egy kicsit jobb forgatóval be kell rövidíteni. Mindenféleképpen különben ki fogja dobni hosszúra. Nézzük meg, hogy Gábor hogy sikerül az ütés. Amikor ebbe a szögbe áll így a golyó, akkor nagyon sokszor hosszúra megy. Picit lehet rövid, lehet csalni vele, úgy gondolom. Nézzük a Gábor ezt, hogy üti. Igen, egy nagyon picit, ha láttátok, akkor nagyon-nagyon nagy sarkot ütött a Gábor, ezáltal hosszabb is lett, tehát nem ment egészen a tövébe be, hanem egy kicsit lejjebb ütötte, tehát itt a sarok az nem volt jól ütve. Picit szélesebbet a sarok, így egyértelműen hosszabb lett. Itt egy picit megállunk. Ezt most például majd látni fogtok, azt hiszem, egy ugyanilyen állást, amit a Pardi Roli fog megütni.
És két opciót gondolok én itt jónak. Az egyik az, amit a Norbi fog majd mindjárt ütni, amikor keresztduplára vesszük ezt. Szerintem ez egy nagyon nem könnyű állás. Azt tudni kell, hogy a Nika Norbinak specialitásák ezek az egyenesek, keresztduplák, a duplákat nagyon-nagyon nagy pontossággal üti. Szerintem ilyen 90%-ban Norbi biztos, hogy leszeregette duplákat. Úgyhogy megértem, hogy ő beleáll ebbe, de nem mindegyikünk rendelkezik ilyen tudással. Úgyhogy meg lehet ütni azt is, hogy a célgolyónak a jobb oldalát ütjük meg, és a több ilyen videót készítettem már, amikor a fehér golyót, a célgolyót a sarokból próbáljuk, hogy vigyen fát, a bal oldali sarokból, két falból, vagy lehet olyat is, már több videót is felraktam, amikor a hátsó sarokból, a jobb alsó sarokból 4 falból is lehet 10-et ütni. Nagyon fontos itt a jobb forgatóval, jobb lent elhúzni, annyira meg kell vezetni, húzni a golyót, hogy a saroknak, a jobb saroknak az ellenkező oldalára kapjon falat a saját golyó, mert akkor nem tud belejönni rosszba. Ha itt nem húzunk eleget, ide nagyon komoly golyóvezetés kell, hogy megfelelőt húzunk. Ha kicsit húzunk, akkor onnan a sarokba belehúzzuk a milyenket. Tehát itt két opció közül lehet választani, mindenki döntse el, hogy kinek mi a jobb. Én mondjuk nem egy nagy keresztduplás vagyok, bőven van hova fejlődjek, én ezeket a sarkokat játszom inkább a biztonságibb, úgy gondolom, mintha itt egy keresztet elütök, és abból hagyok állást, az végzetes is lehet. Nézzük tovább. Egy nagyon picit ment el, ha láttátok. Egy nagyon-nagyon picit. És érdekes, itt még megállítom a videót, ha láttátok, hogy a saját golyója, amikor a keresztduplát a Norbi megüti, befele fordul, tehát kapott egy kis balforgatót, ami a mandinertől, a bal oldali hosszú mandinertől befele fogja hozni, visszafele fogja hozni a fa fele. Látjátok, hogy az ő golyó ott futkározik, tehát ez egy kis balforgató ment bele, amivel már is eltérült a fasor irányába. Jó, nézzük, hogy Árpi ezt a sarkot kihasználja-e. Ezen a szinten ez egy jó állás. Itt azért egy 2 fát kellene ütnünk belőle. Hát ez rövid lett, gyenge lett, ez nagyon-nagyon, ez nagy hiba, sajnos. Ezt ő is tudja, biztos Árpi is. Ilyen játékosok ellen, Norbi meg a Pardiroli ellen ez végzetes, tehát itt valahogy a sarkokból ütni kellene fát, persze nem vagyunk tökéletesek, meg bőven van mindenkinek hova fejlődnie, de itt most a Roli egy nagyon-nagyon-nagyon nagy, egy tiszta, egy nyitott állást kapott, nézzük, hogy fogja kihasználni. Igen, megállít egy nagyon picit. Ha most ezt megnézitek, hibázott, de amikor hibázunk, és nem visz csak 4-et, akkor is nagyon-nagyon fontos, hogy milyen állást hagyunk. Tehát hibázott, mert nem vitt neki 10-20-at, ahogy szerette volna, de inkább hosszabbra ütötte, semmiféleképpen nem maradjon állás. Mert azért jó, mondhatjuk, hogy ez mondjuk megállít egy másodperc, én ezt úgy gondolom amúgy, hogy a sarokba is elmegy, de lehet, hogy a kameraállás nem a legjobb, de ez szerintem tiszta sarok, de Gabi az beleáll a 3 falba. Most itt is 2 lehetőség van, kinek mi megy jobban. Én nagyon szeretem a sarkot ütni, de ti meg nagyon sokan üttek ezeket a 3 falakat. Hát ezt mindenki döntse el, hogy ki melyiket érzi, hogy jobban meg tudja ütni, melyikből tud több fát ütni. Gábor szerintem a 3 falra készülődik. Nem hiszem, hogy ez neki probléma, szerintem kiüti a fának a közepét. Ilyen szintű játékosnak ez ilyen háziállás szerintem amúgy, amikor egy 3 falból kell ütni a jó tempóval, fát. Egy kicsit erős lett. Jaj, közben én meg nem is írom, hogy állunk. Ha várjatok majd picit. Fű, én elaludtam, de nagyon. Várjatok. Pillanat. Annyira beleszoktam merülni az elemzésbe, hogy elfelejtem beírni a pontokat. És hogy állunk? Azt mondja, hogy sárgának nem írtam be 4-et. Azt mondja fehér. Fehér 55, fehérnek volt 10, ugye? 55, 6, 4. 0, egy pillanat türelmeteket kérem. Jó, szerintem meg vagyunk 60-55, oké, mehetünk.
Picit elbeszéltem. Na, ez megint egy nyitott helyzet, egy nyitott állás, amiből ezen a szinten 2 fát illik ütni. Ha viszont nem ütünk 2 fát, akkor meg lehet nézni ezt a borzasztó tempót. 4 pont, most már elkezdem én is írni, nézzem ezt a meccset, hogy állunk 64-55. Tehát nézzétek meg ezt, na most itt csak meg kell állítsam a videót, ez megint az az állás, amikor ha hosszú, akkor egy dupla fog maradni. Vagy végbuzera marad tiszta, vagy egy tiszta dupla. Tehát erre nagyon kell vigyázni. Ez hosszú az, ha pontos teljesen állás marad, ha egy nagyon kicsit hosszú, akkor megint állás marad. Ha rövid, akkor veszélyeztetjük, hogy a mi saját golyónk belemegy a fasorba, tehát ez egy nagyon-nagyon nehéz állás. Most ha el kéne mondom, hogy hol kellene eltalálni úgy, hogy fejben tudom, hogy ha ide megy, oda megy, hogy itt így is rossz, úgy is rossz, akkor talán, hát nem tudom. Ebből nagyon nehéz nem hagyni. Ez csak akkor nem marad, hogyha sokan ütjük ezeket a garufákat, szerintem a garufánál is az a piros zavarhat egy kicsit, innen így nem látom teljesen jól, de ezt én nem tudom, én ezt nagyon ritkán ütöm ezt az állást, mert ebből rengeteg állást lehet hagyni. Tehát én ezt valami más szoktam keresni erre. Még lehet az egyfal 8-at is nézném, komolyan mondom, hogy kimeneküljek, csak ne ezt hagyjam. Az se biztos, hogy túl jó. Nem tudom, itt mindenki egy picit állítsa meg a videót, hogyha megkérhetem, és gondolkodjon, hogy ő ezt az állást itt hogy ütné meg. Ha már csak egy pár másodpercet gondolkoztok vele, akkor is fejlődni fogtok, én úgy hiszem, mert ezt higgyétek el, hogy nem egy standard állás, és mindjárt meglátjuk, hogy lesz-e belőle állás. Ebből szerintem nagyon-nagyon sok állást lehet hagyni. Nézzük Árpi, hogy üti. Nézzük. Egy kicsit pontos, a közepétől egy kicsit hosszúra ment, és nagyon-nagyon jól látszik, amiről beszéltem, hogy ez tipikus az az állás volt, amiből így áll meg. És nézzük, a Roli mit tud ebből csinálni. Kicsit hosszúra áll. Tehát figyeljetek, kicsit hosszúra áll, nem tudom, meg tudja ezt szorítani. Hát ezen annyira nem szorított szerintem a Roli. Nem tudom, nem álltott fényesen. Valószínű, hogy ő a jobban állevette volna, úgy gondolom. Na nézzük a Gáborét. Itt most kimaradt egy dupla azért. Mondjuk ez nem volt könnyű egyenes. A Gábor is se volt könnyű, mert nagyon-nagyon hosszúra kellett ütni, vékony találat kellett. És így egyik srác se nem tudott pontot szerezni a 2 egyenes állásból. Norbinak marad egy ilyen állás. Ez jó lehet amúgy. Vékonyan talál, piros is, és ez itt nagyon fontos, hogy egy kis hosszabbak legyünk. Rövid nem jó, Norbi. Rövid lett, de látjátok, úgy lett rövid, hogy azért így is kimenekült a Norbi belőle, de azért ez egy picit hosszabb, akkor azért volt benne, úgy gondolom, bőven pont, és Bujik is egy picikét azért ez pontatlan lett. Annyi, hogy a tempó jó volt, és így tudott azért kimenekült belőle a Norbi. 64-55 az állás. Egy nagyon-nagyon fontos, megállítom újból a videót, remélem nem haragszatok, hogy többször megállítom, de mint mondtam, ez egy elemző videó. Ez megint egy olyan állás, amire kifejezetten figyelni kell. Ezt nagyon sokan egy fára ütik, és próbálják megállítani a fasorba. Borzasztó nehéz. Annyira kell érezni az asztalt, a tempót, nagyon jó napot kell kifogni, hogy ezt oda be tudjuk állítani. Ha nem áll oda be, akkor ebből megint maradhat egyenes, és egy ilyen Pardi Roli, Nikola Norbi ki vannak élezve az ilyenekre. Ha egyenes hagynak nekik, könyörtelenül fognak büntetni, ebben biztos vagyok. Nem tudom, nézzétek bele ebbe az állásba megint. Én úgy gondolom, hogy én innen így első körben én megpróbálnám ezt az állást 2 fára ütni. Legalábbis 2-szer járatnám meg a golyót. Tehát nem egy fára nyesném, mert annak az esélye, hogy ott állás hagyok, az hatalmas. Úgyhogy én ezt úgy próbálnám megütni, hogy abban viszont biztos vagyok, hogy vékony találattal, jobb forgatóval, nem mindegy mekkora forgató, mekkora húzás, ez persze ez ki kell kísérletezni, meg kell tanulni, de én szerintem egészen a pirosig ez játszható lehetne.
De viszont, hogyha úgy ütjük meg a golyót, hogy ahogy én mondom, hogy kétszer járatjuk a sárgát, tehát hosszú fal, másik hosszú fal, és visszaállod, ahol körülbelül most áll, a fehér golyót el tudjuk húzni a piros irányába, akkor nem fogunk hagyni duplát, ebbe biztos vagyok. Ha ott valahogy nem rontjuk el annyira, hogy egy vonalba álljanak meg a golyók, tehát ez megint az tempóra kell figyelni, és a saját golyónk, ez egy nagyon nehéz állás, mert a saját golyónkat kell húzni, ez egy haladóbb állás, a saját golyónkat kell a piros fele húzni, azt pedig kétszer kell járatni. Ez egy nagyon fontos játék a magyar biliárdban, én sokat tanulom, nem mondom, hogy még nincs hova fejlődnöm, mert még nagyon sokat kell gyakoroljam, de ezt én nagyon szeretném magas szinten megtanulni, mert úgy gondolom, hogy ezen a szinten ezekből el kell tudni tenni két falból, és nem hagyni az ellenfélnek állást. Nézzük Árpit. Árpi hogy dönt? Nézzetek csak! Hopp, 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 hopp. Ez az, amitől én féltem. És ez benne van a játékban, hogy a tempó nem lesz jó, átmegy és marad egy állás. Írjuk be ezt a pontot valahova. 3 pont volt Árpiéknak. Hogy állunk 61-58, remélem jó, nem hagytam le semmit. Oké, indítom tovább a videót. Na most, ez az, amit mondtam nektek, hogy meg lehet nézni. Na, ez kész. Ha látjátok, ez egy gyönyörű szép keresztdupla. Ez nagyon-nagyon, ők ketten meg kifejezetten erősek ebbe a keresztduplába. Ők nagyon. Nézzük. És ennyi. Egyetlen egy hibás momentum, egy pici kis tempó hiba. Árpi csak egy nagyon leheletnyit hibázott az erővel, de egy az egybe megérkezett, jött is a büntetés rá, és ezek a picik meghatározhatják ám úgy a meccset, úgyhogy beírtam ezt a pontot. Nézzük, 79-58. Húz ki nyugodtan, igen, úgy kislányom, igen. Jó, bocsánat, csak a tabletet kellett kihúznia. Na, itt vagyok, a 79-58 szerintem, mehetünk tovább. Nézzük, a Gábornak is maradt egy dupla, azért őt se kell félteni. Aha. Valószínűleg hosszúra állt, és a Gábor úgy döntött, hogy ez kicsit hosszabb megütés, megpróbálja elbújtatni, ami egy nagyon ügyes és taktikus dobás. Biztos, hogy nem állt jól, mert nem ütötte meg. Megállítom a videót, Norbi egy garufát próbál összehozni. Játszok több asztalon én is, és a garufákat próbálom ütni, és nagyon-nagyon nem mindegy, hogy milyen asztalon játszunk. A zsírosabb asztalokon, kocsabb asztalokon ezek a garufák ezek kirepülnek a világba, azért ebben nem jön semmilyen szépen balforgatóval vissza, nem egy vonalba megy, hanem elmegy valahova ide, kirepül így a piros felé. Azért ezek az asztalok tisztítva vannak, itt tótkomosan rendben vannak, úgyhogy erre meg nagyon kell vigyázni, hogy a garufát üttök. A tisztább versenyasztalokon, legalábbis amikor versenyeken vagyunk, akkor mindig jobban fogja adni, mint amikor olyan asztalokon játsztok, amely kocsabb vagy masztosabb. Erre mindig figyeljetek, hogyha egy picit így rám hallgattok. Nézzük meg a Norbi most ezt hogy üti. Látjátok? Őt is becsapta a garufa, mivel ez minden asztalon egy picit másképp kell ütni, és máshogy adja a forgatót, és ő is próbálta rövidebbre kell lenni, mert csak is a röviden bújik, csak túl rövid lett. Hát itt pedig ez elszaladt. Itt Árpit nem kezelte a golyóját, elszaladt, illetve nem lett belőle nagy pont. Pedig ez egy nagy esély volt amúgy. Mondjuk ezt lehetett volna finoman ütni, és szépen rácsorgatni, az övét a sarok felé helyezni, és akkor nem marad ez a nyitott állás. Mert amit mondtam nektek, hogy mire kell nagyon vigyázni, amire nagyon kell vigyázni az az, hogy ne maradjon egyenes a pardilónak, meg a Nikora Norbinak, mert ők büntetnek. Másodpercek alatt el tud menni a parti. Eltűnt. Jó, indítom a videót. Akkor ez most egy másik dupla, figyeltek. Második dupla itt Norbinak, és nézzétek csak. Ennyi. Tehát két állás hagyott az igaz Árpi, egy másod pillanatok alatt mind a kettőt levette a Pardi Roli. Ez félelmetes amúgy, amikor 15-öket levesznek, az 30 a két dobás, és nagyon nehéz, még duplába is nehéz lesz ledolgozni. Azért nehéz, mert ezek a srácok nem fognak rosszat adni. Ők nem fognak rosszat adni. Tehát ennyi múlik a versenyünk,
hogy milliméterekkel kibújik nekik, látják-e egyenesbe, ha látják, akkor nagy a baj. De hát ezt mindegyikünk tudja, hogy nem szabad állás hagyni, csak hát nem mindig sikerül úgy, ahogy mi szeretnénk, mert valamikor kijön és nem úgy alakulnak a dolgok. Most Árpinál is többször kijött sajnos, és ezzel nem lehet mit csinálni, ez így alakul, ez egy ilyen nap egyenlőre. Max annyi, hogy elemezzünk, és sokat kell elemezést tanulni, és most az elemző videó is hátra segít Árpinak is az egy-két hibát, amit én itt látok, és itt így hangosan mondom, hogy hát ha ő is, mint egy nagyon jó képességű játékos, hát ő is nézi a hibáit, és tanul belőle, hogy esetleg lehet, hogy az állás nem úgy üti, vagy nem odaüti, vagy jobban figyelni rá. Szerintem fontos, hogy fejlődjünk, és fejlődni csak úgy lehet, hogyha tanuljuk jobban a játékot, és elemezünk. Oké, várjátok, most eltűntem. Jó, megy a videó tovább. Gábor ütött egy szép 10-est. Nem tudom, jó az eredmény, 91-68. Hát szerintem várjátok, egy picit valamit nem írtam be. Szerintem Árpinak volt egy 8-asa. Valószínű, hogy 8-as lehagytam itt az előző, igen, tudom, amit a falról ütött, igen. Most 90-76, jó. Megyünk tovább. Megállítom a videót. Pont volt egy ugyanilyen állásom a csapattársam az a Mészáros úr meg tudnám mondani, hogy itt mérgelődtem, pont ugyanez az állásom volt, még talán bíróinak is említettem, hogy a fenébe lehet ezt rövidre ütni. Tehát nagyon-nagyon-nagyon-nagyon vékonyan kell ütni, de meg kell próbálni, ne legyen rövid. Piros mutatja az utat, tehát ott van egyszerűen. Könnyűnek tűnik, tudom, hogy nagyon-nagyon nehéz, de abból kell mindig kiindulni, hogy ez rövid nem lehet. Tehát legyen valahogy hosszabb, kicsit a jobb forgató a faltól elhúzzuk, jónak kell lennie, de rövid, nem jó a rövid. Na nézzük, Norbi, hogy üti meg. Na, ugyanígy ütöttem én is. Ugyanígy. És látjátok, a rövid, abban marad állás. Tudom, hogy nagyon-nagyon nehéz, de valahogy egyszerűen még hosszabbra kell vennünk, még ha tudjuk is, akkor is. Hosszabbra. Egy nagyon-nagyon fontos állás itt. Sokan ütitek ezt az állást úgy, ahogy most az Árpi fogja ütni. Hogy a tieteket kifele hozzátok. Fontos, ha lehet, befele kell vinni, szerintem. Én ezt nagyon sokat gyakorlom, és nagyon sokat tanulom, hogy befele vigyem a sarok felé. Tehát a fehér golyót, amikor megtaláljuk a célgolyót, akkor kell adni bele egy kis farsot. Hogy az a sarok fele menjen. A farsnak, a forgatónak a nagysága meghatározza azt, hogy amikor a célgolyót megtaláljuk, ha nagyobb forgatódunk bele, akkor a sárgolyó el fog nyúlni. Ha egy picit kevesebb forgatódunk bele, akkor nem fog annyit nyúlni, és pont jó lesz. De viszont a mi golyónk, a célgolyó, a fehér golyó a bal forgatótól, a faltól balra fog eltérülni. Ez nagyon-nagyon fontos. És meg kell próbálni arra, és hogyha kicsit adunk bele egy nagyon kis síbert, akkor a bal forgatótól az egy olyan kellemetlen állást tud hagyni. Én ezt nagyon sokat ütöm, és elég jó is ütöttem most amúgy. Nem dicsérem magam, mert nem az, de ezek az ütések, ezek egész jól mentek, tehát hála jó Istennek. Tehát, hogy az én golyómat elviszem teljesen a sarok felé, és az pedig a sárgolyó az bemegy oda a piros köré, és akkor egy nagyon-nagyon-nagyon rossz állást tudunk hagyni. Nem kell, hogy teljesen sarokba menjen, de a forgatótól az a lényeg, hogy arra menjen, a sarok felett érjen el a golyónk. Ha nem, akkor mutatom, hogy mi lesz belőle. Figyeljétek! Látjátok ezt? Tehát szép a kettő, már mind nem szép, mert nem tetszik Árpinak is, Árpi is érti, de látjátok? Ő úgy akarta az Árpi ezt megoldani, hogy ő a pontot nézte. Tehát azt nézte itt az Árpi, hogy ő itt kiüti a 2-3 fát, és megüti a pirosat, és kész. De ezt a 2-3 fát meg lehet úgy is ütni, hogy a golyónk elbújjon, ne jöjjön ki. Mert Árpi az a golyóját errefele engedte el, mert tudta, ha erre engedi el, nagy baj nem lesz, nem lesz rossz. De viszont marad állás. Szerintem erre nagyon kell figyelni.
Ez egy nagyon érdekes egy állás lesz. Figyeljétek meg majd a Pardi Rollinak az ütését itt jelen pillanatban, hogy hova fogja vinni a sárga golyót. Tehát ez, ha figyelitek, ez nem egyszerű állás. Nem csak rápöszkölöm a sarokra, hanem itt azért kell megütni a szöget, és a saját golyót meghelyezni kell. Na nézzük, hogy ez hogy fog történni. Nem tudom, ezt lehet lassítani, nem tudom, lehet lassítani, nézzük. Szerintem nem lehet lassítani, itt nem tudok lassítani. Többen sajnos itt nem. Na mindegy, próbálom majd megállítani többször inkább, jó? Látjátok, ő is beleáll, benézi a szöget, és próbálja belőni, hogy hol a fasor, mert ez a szög, ez nem kellemes, ha látjátok. Tehát egy kicsit kell rövidítenie. De viszont, hogyha rövidül, akkor a faltól az ő golyóját kell irányítani. Ha nem jól irányítjuk, bele is mehet a golyó, hosszú fal, bele tud menni. Tehát fontos a saját golyó kezelése itt nagyon. Na nézzük, hogy kezeli. Hopp, indul, próbálom lassítani. Találati pont, ott. Saját golyót nézzétek, a sárgát. Csúszik föl. Csúszik föl. Közben a fehér pedig megy a fasorfej. Gyönyörű dobás, szép volt, Roli. Igen, és tessék, rá van tapasztva a falhoz. Nem a sarokba tette, de rátapasztotta a falhoz. Azt meg Gábor mutatja is, hogy oda. Az meg bement a sarokba. Tehát most nézzétek meg, hogy azt onnan megütni olyan pontossággal, hogy a fehér golyót behelyezitek a sarokba, borzasztó nehéz. De meg lehet csinálni, mert Roli megütötte. Tehát mi a cél mindig? Az, hogy amikor megütjük azt a golyót, a célgolyónak a sarok felé be kell mennie. Mert ha a sarok felé már be tudjátok helyezni, akkor egy olyan kellemetlen állást fog kapni az ellenfél, hogy a Mandinertől nem fogja tudni kezelni a sárgolyóját. Ha még a sárgolyót meg föl tudjátok ide tapasztani, hát az meg aztán teljesen jó. Mint látjátok, ez egy nehéz állás, ebben már nagyon sokan belebotlanak. Mert ezt is most hogy tudja ütni a Gábor? Vékonyan üti, de ha gyengén üti, akkor úgy jár, mint mondjuk Árpi, arra fele viszi. Ezt viszont most nem lehet már innen vinni szerintem erre, amerre az előbb az Árpinál, mert itt viszont most kellemetlen helyzet van, mert lefele kell vinni. Ha meg lefele viszitek a golyót a sárga golyótól, és hogyha viszi két falból, az jó, de viszont abból megint maradni fog állás. Ha viszont meg úgy akarjátok megütni, amit az olaszok is ütnek, láttam már nem egy olasz videóba, hogy megütik úgy, amit én még tanulok, de még fényévekre vagyok tőle, hogy összejöjjön, fejbe megvan, csak a kivitelezéssel vannak gondjaim. Úgy üti meg a sárgának a szélét, hogy úgy húzza meg, hogy az, amikor a fehér golyó, tehát a sárga golyó itt bal alul fordul, kettőt nem viszi le még a fát, hanem a hátsó két sarokból visszajön a sárga ugyanide, ahol most van, és a fehér golyót pedig úgy húzza meg, ad neki egy kis ívet, és pont a tust el tudja kerülni. Hát ez hatalmas dobás. És majdnem a két golyót ellentétesen pontosan így állnak meg. Na most ezt Magyarországon nem sokan ütik, az olaszok azért elég jól ütik. Ők ezt, a profik azt megütik. Ezt még itt nagyon-nagyon ritkán láttam versenyek, hogy valakinek véletlenül összejött szerencsével, de nem tudatosan. De pedig ennek van egy ilyen játéka. Oké, ha ezt nem tudjuk, ezt a nehéz játékot, akkor pedig mit lehet ütni? Azt, amit a Gábor fog ütni szerintem. Figyelitek. Hallgatok, valami lemaradt itt. 78. 5. És igen, amit mondtam, hogy itt a keményebb játékkal még nem tudunk bújtatni nagyon. Várjatok meg, közben itt annyira belemerültem az elemzésbe, hogy egyszerűen nem írok. Ez 5 volt. Mi volt még ott? Sárgának volt 5, valahogy így nézzünk ki. 101, jaj, nem biztos, hogy jó. 101,83. Jó. Oké. Jó. Tehát 101,83-nál vagyunk. Több állásnál megállítottam a videót már. Norbi nézi a végbuzerát, valószínűleg tartom, hogy azt nézheti. 101,83-nál nézi az állást, és taktikusan fog dönteni. Ami azt jelenti, hogy mi a jó itt? Megállítom a videót, mi a jó? Ki mit ütne? Állítsuk meg, gondolkodjunk. Mit löknétek ti? Várok egy pár másodpercet, aztán mondom, hogy én mit ütnék, aztán meglátjuk, hogy Norbi mit üt. Sárga golyót
fönt ütném meg, hagy szaladjon, egy picit a jobb oldalt a fehér golyónak, az én golyómat próbálnám a pirosra vinni. Szerintem ezt meg lehet ütni, én úgy látom innen. Persze ott, aki ott áll, lehet, hogy másképp látja, innen úgy látszik, meg lehet ütni. És egyértelműen a fehéret pedig bal oldalról, a bal hosszú falról ütném egy fára. Na most van ez egyik forgatókönyv, hogy a pirosat belekalkuláljuk, vagy van az, hogy piros nélkül egyszerűen elütjük úgy, hogy egy falból, és a sárgát megpróbáljuk, ahogy szoktuk is felragasztani a hosszú falra. Na nézzük, hogy melyiket válassza Norbi, ő jobban látja ezt, hogy mi van ott. Aha, tolja, ő is tolja, szépen tolja. Igen, neki nem kellett, szerintem nem kellett a piros. Lehet, hogy úgy állt, hogy nem is lehetett, fel akarta tolni a Norbi, de látjátok, azért az a fehér golyó az rátapadt szépen szépen rátapasztott a falra. Jó, 104-83, ha minden igaz az állás. Hát ez megint egy olyan zavar a piros, nagyon, én úgy látom, minden nincs benne, de lehet, hogy zavarni biztos zavarja Árpit. Hát igen, rövid nem lehet. Biztos, hogy benne, hogy zavarta az Árpit ez a piros. És ez, na most nagyon-nagyon-nagyon figyeljetek. Nagyon-nagyon. Egyszer a videónak az elején mondtam, hogy lesz majd egy ilyen pardiról is állás, amikor én mondtam, hogy a Nikola Norbi ütött egy keresztduplát, hogy lehet keresztduplát ütni, és lehet egy ilyen sarokjátékot. Na most nagyon figyeljétek meg a Roli mit üt. És ezért mondom, hogy a golyókezelés az magasan egyedül az országban, ő kezeli így a golyóját, azért rengeteg videót elemzek. Mi keményebben is szoktuk ütni, alig egy mozdulattal meg tudja úgy húzni a golyóját, ahogy most fogjátok látni, hogy a sárgolyó hova fog menni. És ez finoman üti, ő egy finom mozdulattal, nem tudom milyen mozdulat ez, én gyakorlom, de még mindig nem sikerül, de és ha megnézitek, igen, itt a lényeg az, hogy a sárgolyót hova fogja helyezni, és rámegy a nagy pontra valószínű, megpróbál 12-15-öt ütni, nézzük, figyeljétek a mozdulatot, és igen, átszúrja a golyót, és ahogy lepattan, nézzétek, és nézzétek, hogy hova megy, ez a nem semmi. Látjátok ezt? Tehát a bal teljesen el tudta onnan húzni úgy, hogy a saroknak ebbe a részébe kell mennie. Oda le, hogy ne legyen rossz. Látjátok? Így, oda lement, szépen forog, és ezt nézzétek. De jó Isten, Roli. Hát ezzel ellen nem lehet mit csinálni. 15-öt ütött. Betette a piros mögé, mesteri volt Roli, szép volt. Hát ez egy gyönyörű dobás volt, nincs miről beszélni. 15-öt ért. 15-öt ért. Jó, 104, 83, mit ütött 15-öt? Ők van, igen. Jó, 119-83. Na hát ez a dobás, figyeltétek, ez elképesztő. Ütött két egyenest a Pardi Roli, 30 ér, majd beütött egy ilyet 15 ér, ez volt 45, és mondom, mert én látom az ütéseket, nekem minden írva van, jegyzetelve, és ütött még egy 20-at. Tehát a Pardi Roli ütött 65-öt ütött 4 dobásból. Az fél tábla, az rengeteg. Tehát, és ezeket úgy mondom, hogy egy 20-asa volt nekik fartból, 3 falból, és 3-at ütött direktből. Úgyhogy ez nem semmi ütés volt. Gyönyörű volt Gábor, mesteri. Hát ez a profi munka. Ebből Gábor nem tudtál többet. Bravo, ebből kevesen találnak ilyen szépen. És még a tempó is volt. Szép volt Gábor, gyönyörű. Ragadt golyóról így onnan megütni. Szép. Nézzük, Fakel és 17-37 és Fakel. Norbi ráment egy biztos 4-re, nem is kell itt nagyon több amúgy, tehát tudja ő ezen a szinten már, hogy nem kell a világot megváltani a végén, hanem biztos kis apró lépésekkel adni előre és nem eladni a pontot. Ezt ő már az évek alatt megtanulta, mint már, vagy 3-4 év biztos versenyjátékos a Norbi. Jó, itt egy keresztdupla, ami egy nehéz szögben állt, ezt nagyon nehéz jól eltalálni pontosan. Sajnos Árpinak ez nem sikerült, de nem volt könnyű állás Árpi. Na most itt most megállunk egy kicsit. És
most láttátok a Rolinak azt az ütését, amikor elhúzta gyönyörű szépen, egy lágy tempóval elhúzta a saját golyóját. Elhúzta a saját golyóját úgy, hogy nem ment be a fasorba, és a saroknak a másik részére ment. Most figyeljétek meg ezt a dobást, amit most fog csinálni. Nem tudom, én ez biztos, hogy ezt keresztduplára venném. Nem tudom, ti ezzel hogy vagytok, de nekem ez egy nagyon-nagyon jól áll ez a keresztdupla. Azt nem tudom, hogy szerintem jó lehet. Én szerintem nincs benne tus, ha jól ütjük. Lehet, hogy a Roli valami más lát benne. Nem tudom. Roli az gyere elválik, mit üt belőle. Mondjuk én már tudom, csak nem mondom el nektek. Mi van, Roli, hol vagy? Haló, Roli, aztán elmentél. Ja, hosszabbítóért ment. Aha. Na, figyelem. Aha, hosszabbítóval üti, ugyanazt a figurát akarja a Roli megütni, amit az előbb ütött. Figyeljétek csak. De viszont azt ugye látjátok, azért ez a póz, azért ez egy kicsit azért nehezebb. Az a hosszítóval a bánni nem könnyű, én úgy gondolom a súlypont azért változik. Én amikor kihúzom a dákómat, az nem nagyon tetszik a súlypont, és én már csak akkor húzom ki, nagyon-nagyon muszáj. Figyeljétek csak. Aha, na most ezt ha látjátok, nézzétek csak. Ez egy nagyon ritka pillanat, mert ez rossz lett. Tehát a Roli egyszerűen ezt most nem húzta meg. Tehát nem húzta el, szerintem nem érte jól el, és nem tudta beleadni azt a forgatót, amit ő bele szokott adni. Nem ment bele eléggé az a forgató. És magyarán mondva nem kapott forgatót. És mivel nem kapta meg azt a forgatót, nem kapta meg azt a csavart, egyszerűen a golyó az ugyanabban az irányba elindult, mint ahogy volt lökve. Mert egyszerűen nem lett elhúzva. Ez szépen belegyalogolt a sarokból. De ez mind amiatt van, hogy nem érte el. Biztos vagyok benne, hogy ez amiatt volt. Jó, úgyhogy erre nagyon kell figyelni, hogy érjétek el, amikor ilyen ütéseket vállaltok, mert ezek nehéz ütések ám amúgy, és nagyon-nagyon nagy farssal kell ütni szerintem, hogy az ott jó legyen. És hogyha nem kényelmes ütés, akkor simán benne van ez a hiba, ami Rolinál is benne jött, pedig hát ha valaki meg tudja azt ütni, akkor az pedig a Roli. Mint láttátok, az előbb is megütötte. 8-at írok a sárgának, ugye? Szerintem igen. Na mi van? Beírtuk, vagy nem? Mi van ezzel? Nem írta be. Látok már hova tűnt. Jaj. Ezt a 8-at már most mindjárt beírom. Bravo, Gábor, ez igen. Úristen, ezt láttátok, ezt a 26-ot? Jaj, itt valamit összeírtam. 8. Miket ír ez össze-vissza? 26. Hát most eltévedtem teljesen, össze-vissza írkálok itt mindent. Mindegy, nem az én eredményem számít amúgy most. 119. Ja, ott nem írtak be valamit, ja, hogy ők nem írták ott be. Várjátok csak itt valamit, szerintem ők nem írták be azt a 4-et. Szerintem azért van nálam már. 100. Ja, igen, megvan. Tehát a 83, 8 és 26. Ja, igen, így van, jó. Igen. Nem tudom, miért nem frissülben, mindjárt megőrülök. Annyi ablak van, srácok, itt nyitva ilyenkor, amikor a videót csak nem mondom, hogy már 8-szor elcsinálom ezt a videót, mert szerintem nem hinnétek el amúgy. Nem hinnétek el, hogy... Na most, jó. Ha egy ablak nincs kinagyítva, nem írja be, annyira kell rá vigyázni. Na jó. Oké, ez nem számítem kell a videóba, hogy mi hogy készül. 109. 131, nem tudom, itt mi történik. Próbálom egy picit, várjatok már, srácok, már itt technikai gondjaim vannak. Ez a 8, nem tudom, miért oda megy. Mindegy, beírom ide. Na most, jó, majd csak összehozom. Oké. Mindjárt indulunk. Jó, elnézést kérek ezért a kis bakiért, de nem olyan egyszerű ennyi mindent csinálni. És 6, és ez lett a vége. Hát, meg lett a vége. 6.
úgyhogy elég lett. Megnyerte a meccset a Pardi Roland és a Nikora Norbert, mint látjátok azért nem gyenge volt, mert 117 és 123, 119, csak a négyet beírtam, itt 123, és akkor 6 pontot még csinált itt a Norbi. 6 pont lett a vége. Tudom, beírja, vagy nem, nézzük. 129, így van. 129-117 lett a vége. Hát, most így gondolkozva, hogy ez milyen meccs is volt, mindjárt mutatok nektek egy olyan dolgot, hogy ami érdekes lesz. Mutatom. Angolul fogtok látni egy nagy statisztikát. Keresem, hol van egy pillanat. Ez az. Na nézzétek csak. Ti most ezt látjátok. 129-117 az állás. És itt angolul van, megpróbálom ezt nektek összefoglalva elmondani, hogy jelen pillanatban megmutatom nektek, hogy a rendszeremben rögzített adatokat a statisztikai panelen, hogy láthatjátok. Tehát, hogy pontosan most angolul van, de mindent érted összefoglalok nektek. Ami ebben az adathalmazban található. Pontosan látszik a számokból, miért is nyerték ezt a szettet a Pardi és a Nikora páros. Tehát a statisztikák alapján jól látszik, hogy a meccs 2 fő ponton dőlt el. Az első a direkt játék hatékonysága. Míg Dávid és Árpád 50%-kal lőttek direktet, tehát golyóra ráütöttek, addig Pardi és Nikora 75%-kal. Vagyis 3-ból 2-t biztosan megcsináltak. Ebben óriás szerepe volt annak, hogy a Pardi 3 darab 15 pontos direkt sorozatot is lökött, ami meghatározó volt a szett ritmusára és a pontkülönbség kialakulására. A falas játékban viszont Dávidék voltak jobbak. Magasabb átlaggal és stabilabb teljesítménnyel dolgoztak. És a legnagyobb pontszámot is ők ütötték a 26 ponttal. Ez mutatja, hogy megvolt bennük a fordítási potenciál. Az elhagyott pontoknál, vagyis azoknál a pontoknál, amelyeket az ellenfél üres lökéseiből lehetett megszerezni, Dávidék voltak a jobbak. 43 pontot szereztek ilyen helyzetekből, míg Pardiék csak 37-et. Tehát jobban büntették az ellenfél hibáit. Összességében a direkt játék stabilitása döntötte el a szettet a Pardi és a Nikora javára, mert ebben volt a legnagyobb különbség. A falas játék és az elhagyott pontok terén Dávidék erősebbek voltak. De ez most nem volt elég a fordításhoz. Most, hogy a nagystat panel elemzését végignéztétek, de még beszéltek amúgy egy pár szót arról amúgy, ha valahol megtalálom, igen, hogy ott bal oldalt ott mit láttok a statisztikai panelen. Tehát ott az első, megyek föntről, balról lefele, jó? Föntről lefele 2, 4, 6, 8, 10, 13 statisztika van, jó? Az első az összes pont, azt láthatjátok 117, 129. Alatta lévő a direkt pontátlag, falas pontátlag alatta, direkt találati arányt számolok, falas találati arányt is számolok, alatta legnagyobb lökés, azt látjátok a 26-20 van, alatta van az otthagyott pontok, alatta az üres lökések, amikor találtok, de nem érkezik pont, csak találtok, és a másik ezt ki tudja használni, azok az otthagyott pontok,
és alatta a szettek száma, a 10. az pedig a hibapontok, alatta a direkt lökéseknek a száma, alatta a falról lökések száma, és az összes lökések száma. Jó, ez 21 lökés mindkét játékos oldalról, látjátok, így 42 lökés ment le. És ezekből a statisztikai adatokból tudtam nektek levezetni érthetően ezt, hogy ebből pontosan mindig meg lehet mondani, hogy melyik játékos, vagy melyik játékosok párban miért nyernek. Ez egy nagyon-nagyon fontos információs halmaz, amit itt láttok. Ez nem véletlen, ez a statisztikai rendszer egyedülálló, ilyen az országban nincsen. De ez teljesen meg tudja mondani, hogy hol kell fejlődnötök, hol kell javítanotok a hibátokon. Tehát lehet látni, ez itt szépen levezettem nektek, hogy ez itt miért ment el ez a meccs a Gáboréknak. Oké, utolsóként mondanék még egy pár szót. Most, hogy a nagy statpanel elemzését végignéztek, szeretnék még mutatni 2 rövid képet is. Az egyik képen a top 20 ország listáját fogjátok látni, honnan nézik a Biliárd TV videóit a világon. Csak a top 20-at mutatom, bőven elég az is. Ennyi fért ki egy oldalra, amúgy nem véletlen. Itt láttok majd megtekintést, nézési időt és átlagos megtekintési időtartamot. A másik pedig az elemző program képe. Akit érdekel a Biliárd TV csatornám, hogy fejlődik, mekkora megtekintések vannak, illetve hány videót teszek föl, illetve ott már vannak dollárokról is egy pár darab adat, amit láthattok. Nem titok, a normális oldalakat már trekkeli a program, és lehet itt folyamatosan figyelemmel kísérni a Biliárd TV-nek az útját. Természetesen itt nem titok, nem csak mondom ezeket az országokat, hanem ezek az országok ezek vannak, és most mutatok hozzá nektek képeket, és adok információkat, hogy lássátok, hogy ez valóban jól működik ez a tévés csatorna. Aki szeretné ezeket részletesebben megnézni, igen, videó leírásában találtok egy linket, be fogom nektek linkelni azt is, hogy a teljes linket, amin keresztül meg tudjátok nézni az összes statisztikát ezzel kapcsolatban, hogy áll a tévé, jó? Oké. Mutatom akkor a képet, és jaj, mutatnám. Hopp, nem sikerült. Jó, ez az elemzőkép, úgy van nekem elmentve, itt tudjátok nézni, ezen az oldalt látjátok, hogy mennyi az összmegtekintés, körülbelül a csatorna hol áll a rangsorba, itt sok információt tudtok látni, ott írja, hogy 223 videó van már fönt, mit tudom én, 105 feliratkozó, 540 3793-nál vagyunk az össz megtekintés csatornámat, ennyien nézték meg, 550 000, már majdnem az 3 nap alatt, nem rossz teljesítmény szerintem. Jó, akkor ennek a linkjét belinkelem a leírásba, onnan ki tudjátok majd szedni, meg tudjátok nyitni, ha érdekel, és gyorsan tovább is megyek, és mutatok még egy, ez viszont egy nagyon beszédes lesz, ez. Na, ez egy egészen különleges dolog, megmutatom nektek, nem titok. Indonéziából 54 000 megtekintést kaptunk, a Biliárd TV-nek a fő nézettsége Indonéziából jön, következő az Egyesült Államok, azt tudni kell, hogy az Egyesült Államok a YouTube-nak a favoritja, ha valahol lehet a legtöbb pénzt keresni, az Egyesült Államokból már 3x4-es nagyobb szorzót fizet, mint bármelyik ország. Ha valaki Egyesült Államokból ott tud lenni, akkor az a csatorna az nagyon jó és nagyon erős. Alatta akkor megnézhetitek Vietnám, India, Japán, Egyesült Királyság, Üzbegisztán, Magyarország, 2, 3, 4, 5, nem is tudom, 9. helyen van, ugye? 2, 4, 6, 7, nem, 8. helyen van Magyarország. Összesen Magyarországról a Biliárd TV csatornát, ami egy egyedi sport, 3,9%-ban néznek az országba. Tehát már itt tartunk, hogy 76%-ban már külföldiek néznek. És néznek minket Dél-Koreából, Fülöp-szigetekről, Brazíliából, Németországból, Kirgizisztán, Oroszország, Olaszország, és sorolhatnám egészen 117 országig. A top fő országok itt vannak, jó? Oké, nem is húzom tovább az időt, ezt akartam még megmutatni, és
és lassan akkor elköszönés felé megyek. Ha tetszett az elemzés, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a csengőt, hogy ne maradj le a következő videókról. A Biliárd TV szponzorok jelentkezését is várja, ha szeretnél része lenni a magyar százas biliárd fejlődésének, az elérhetőségemet megtalálod a videó leírásában. Találkozunk a következő elemzésben. Addig is mindenkinek jó játékot, jó edzést és remek eredményeket kíván Termecki Róbert és a Biliárd TV. Sziasztok!